szeretettel köszöntöm kedves nézőinket a Régió Plusz Televízió térségi közéleti magazinjának 19. adásában. Bibók Barbara vagyok. Mai műsorunkban képet kaphatnak az átadás előtt álló karteli bölcsőbéről, megismerhetik Turaváros megújult főterét és jelenleg is zajló fejlesztéseit, valamint megtudhatják, hogy a karteli kerékpáros fiúk hogyan vették birtokba a freestyle pályát. Tartsanak velünk! Kartalon elkészült a bölcsöde. Polgármester úr, kérem, jellemezze nekem jelenleg, milyen állapotban látható az intézmény? Hát, ha azt kell mondanom, hogy a kartaliaknak az álma valósult meg, akkor nem hazudok ezzel, hiszen minden egyes településnek nagyon nagy vágya az, hogy legyen egy bölcsödéje. Nekünk Európai Uniós pályázat útján sikerült nyernünk egy olyan összeget, amiből egy aszódi tervező következtével egy csodálatos bölcsödét épített számunkra. Ez egy 40 férőhelyes bölcsöde, teljes infrastruktúrával, és ami nagyon lényeges dolog, hogy a gépészeti része az egyedülálló itt Magyarországon. Tehát ilyen még nem épült. Ez igazából magának a gépészeti cégnek is egy referenciája. Mitől különleges ez a rendszer? Ez a rendszer attól különleges, hogy a középső részébe, ahol gyakorlatilag az emeleti részre föl tudunk menni, és ott van a gépészeti elhelyezése, le van engedve egy 6 méter x 120 cm-es tartály, ami fel van töltve vízzel, és ezekhez napkollektorok csatlakoznak, és ezek a napkollektorok fűtik föl ezt az óriási vízmennyiséget. És ez a vízmennyiség van szabályozva, és padló, illetve falfűtéssel kombinált fűtési rendszere van magának az épületnek. Ez azért jó, mert a földön lévő pici gyerek, aki másfél éves korában oda fog kerülni, ugye az általában, még a 2 éves is, lent játszik a földön, illetve parafával van a burkolata elkészítve. Ami nagyon lényeges ebben a rendszerben, hogy mivel padlófűtés és 130 cm magasságig falfűtés van, a lenti 23 fok a 130 cm-ig szintén 23 fokot jelent. Ezért nincs olyan probléma, hogy a radiátoros fűtéseknél 1 méter vagy 1 méter 30 magasságában 23 fokos fűtésnél a padlószinten olyan 16-17 fokos fűtés van. És a gyerekek így megfáznának. Ebben az esetben viszont ennek nincsenek kitéve. Ez egy kombinált fűtés, és 18 kW-os kazánnal van fűtve, mert ez csak egy kiegészítő fűtés ehhez a kombinált fűtéshez, ami itt a bölcsödébe elhelyezésre került. Ez körülbelül 1-2 millió forinttal került többe, mint egy hagyományos fűtés, viszont nagyon rövid időn belül a benapozott órák számától függően a melegvízellátást is és magát a fűtésre is rá tud olyan mértékben segíteni, hogy gazdaságossá válik és nagyon rövid idő alatt megtérül maga ez a többlet költség, ami ebben az esetben jelentkezett. Jelenleg is működik a fűtés a bölcsödében, illetve teljes valójában elkészült az intézmény, és ha jól tudom, már kiírtak egy pályázatot is, keresik az intézmény vezetőjét. Így van, az építészeti része fejeződött be, a kertészettel mindennel együtt. A kertészettel van egy olyan problémánk, hogy a jelenlegi időjárás következtében a fűmagot nem tudtuk elvetni, mert hát igazából eső most már egy pár hónapja nem volt, úgyhogy várjuk azt, hogy legyen egy kis eső, és akkor annak a fűmagnak az elvetése is megtörténik. Egyébként a kivitelező határidőre végzett magával a
beruházással, a fák, cserjék és azok a külső játékok, amik be voltak tervezve, azok elkészültek, folyamatosan locsoljuk őket, hogy ne legyen vele probléma. Azt kell elmondanom, hogy a kartali óvónők kezemunkája is megmutatkozik magának a bölcsödének a belső fal szerkezetén, ugyanis kartali motívumok lettek magába a falba belevésve. Nagyon ügyeskező óvónőik vannak, akik ezt bevállalták, és nagyon esztétikus magán a falon. Ha már a kartali óvónőknél tartunk, akkor beszéljünk egy picit a bölcsöde leendő személyi állományáról. Milyen kritériumoknak kell megfelelnie a majdani vezetőnek? A pályázati kiírásban egyértelműen főiskolai végzettséggel, és kifejezetten a bölcsödének megfelelő szakmai végzettséggel kell, hogy rendelkezzen. Ez a szakmai végzettség, ez elsődlegesen ugye a csecsemőgondozás, az egészséggel kapcsolatos főiskolai végzettség, ez alapján lett kiírva. Meglátjuk, hogy mennyien fognak pályázni rá, és a képviselőtestület fogja eldönteni, hogy ki lesz az, akit alkalmasnak találunk arra, hogy magát az bölcsödét vezesse. Kizárólag csak környékbeli pályázók jelentkezését várják? Igazából mi azt szeretnénk, hogyha kartali lenne. Van kartali is, de természetesen a lehetőséget mindenkinek biztosítjuk. Mikortól lesz aktuális a gyermekek beiratása a bölcsödébe? Úgy terveztük, hogy ha megválasztjuk a vezetőt, akkor az december 1-jével áll munkába, és december 1-jével már vesz föl maga mellé legalább 2-3 dajkát, akiknek szintén szakmai megfelelőséggel kell rendelkezniük, tehát ilyen csecsemőgondozói szakvizsgával, mert csak azok dolgozhatnak, ez magának a pályázatnak a kritériuma. És ők lesznek azok, akik előkészítik, berendezik magát a bölcsödét, mert a bölcsödének a eszközbeszerzése azt szintén meg kellett közbeszereztetnünk, és az jelen pillanatban folyik. Úgyhogy hamarosan az is befejeződik, megérkeznek a belső bútorok, és a belső bútorzatnak az elhelyezésébe már ők részt vesznek, és ők lesznek azok, akik hangulatossá teszik magát a bölcsödét, hogy január 1-jén el tudjon indulni. Hogy miért január 1-jén indul? Azért, mert januártól, tehát 2012. január 1-től tudunk normatív támogatást kapni a bölcsödének a működéséhez. Jelen pillanatban 13 dolgozója lesz magának a bölcsödének, és ezt a 13 dolgozót a vezetőnek a feladata lesz, hogy ki az, akit maga mellé fog venni, és ki az, akivel együtt akar majd dolgozni. A gyermekek tekintetében mi a maximálisan felvehető létszám? 40 fő. Hogyan lehet jelentkezni, hogyha valaki szeretné elhelyezni a gyermekét a bölcsödében? Én úgy gondolom, hogy december 1-jén akkor, amikor elindul, és a december 1-től már az igazgató, illetve legalább egy vagy két kollégája ott lesz a helyszínen, ott lehet jelentkezni, és így gyakorlatilag a decemberi hónap rendelkezésre áll arra, hogy azok a szülők, akik szeretnék beíratni a gyereküket, hogy január 1-től a bölcsödébe, ebből a bölcsödébe járjanak, azoknak lehetősége lesz egy hónap áll rendelkezésére, hogy jelentkezzenek a vezetőnél, illetve a kolléganőjénél, és megadják a gyereknek az adatait, ami alapján felvételt nyer. Köszönöm szépen, polgármester úr! Én is köszönöm. Túraváros az idén ünnepelte 10 éves évfordulóját.
Polgármester úr, azt szeretném megkérdezni, önnek ugye ez a második ciklusa, és kivette már a részét a várossá alakulásból. Hogyan értékeli ezt a dolgot, hogy Túra városként jelenik meg most már a köztudatban? Mindenképpen úgy értékelem, hogy ez számunkra 2001-ben vált nyilvánvalóvá, hogy a városi rangot meg tudjuk kapni, viszont ez több szempontból is egy megelőlegezett bizalom volt irányunkban. Nagyon sok tekintetben még nem voltunk felkészülve a városi cím viselésére. Azt követően a polgármesteri hivatal tudott bővülni, a lakosság ellátása tudott bővülni, építésügyi hatósággal tudott bővülni, okmányirodával, valamint nagyon sok infrastruktúrális lemaradásunk volt. 27 km földúttal vettem át Túrát, hogy csak egyet említsek. A főtérprojekthez kapcsolódóan itt egy őskáosz, egy őskaotika volt. A városháza körül nem volt egy olyan terünk, ahol tényleg közösségi életet tudjunk élni. És ebből a szempontból mindenféleképpen jó, hogy 10 éve város lettünk. Szeptember 17-én meg is ünnepelték egy városnappal ezt az évfordulót. Hogyan zajlott ez a városnap? Milyen programok voltak? Próbáltunk színes programot összeállítani. Nagyon széles skálán mozgott az a program féleség, amivel igyekeztünk a lakosságot kiszolgálni. Törekedtünk arra, hogy minden generáció találjon benne magának megfelelőt. A legjelesebbeket mondjam, a cimbali band, az Apostol Együttes, helyi népművészeti csoportok, helyi színjátszókör, fúvó zenekar, nagyon-nagyon minőségi előadást tartott itt nálunk terem. A szeptember 17-i városnap már az új főtéren zajlott. Milyen ötletként került be a köztudatba az, hogy a főteret felújítsák, és hogyan jött ez a projekt? Mindenféleképpen kötődik a várossá válásunkhoz. Volt egy olyan lehetőség kisléptékű megyei fejlesztések keretében, hogy Pest megyéből még 64 településsel együtt pályázhassunk 100 millió forintra a főtéren betételére, ezzel kapcsolatosan pedig funkcióbővítésre. Több lehetőség volt, kötelező elemeket kellett beépíteni a funkcióbővítésre. Nekünk legjobban elképzeléseinkhez, legjobban simulóan a színpad, illetve a zenepavilon megépítése volt az a funkcióbővítési lehetőség, amellyel tudtunk pályázni. Mikor döntött el azt az önkormányzat, hogy pályázatot fog benyújtani erre a felújításra? 2009-ben nyújtottunk be pályázatot, és szerencsére nyertünk rajta. Itt is szeretném hangsúlyozni, hogy a városi cím a számunkra egy megelőlegezett bizalom volt. Mindenféleképpen kellett egy olyan városközpontot építeni, egy olyan közösségi teret építeni, ahol ugyan nem egy őrült nagy területen, de egy 3 hektáron már egy olyan fejlesztés valósul meg, ami nagyban elősegíti azt a polgárosodási folyamatot, azt a kisvárosi létformát, amelyet mi elképzeltünk Túra jövőjének, mint a Galgavölgy legnagyobb településének a további építésében. Milyen pályázati eljárásban indították ezt a projekt ötletet, illetve milyen finanszírozásokról beszélhetünk ebben a projektben? A ProRégió ügynökség által kiírt pályázat volt, a KMUP rendszerében nyertünk, tehát a Közép-Magyarországi Operatív Program rendszerében nyertünk. Rá a finanszírozás mennyisége az összesen a projekt összköltsége 140 millió forint, 100 millió forint visszaemtétendő támogatást nyertünk, és 40 millió forint önrész jelent, itt bruttóban értendő minden. Kik voltak azok, akik részt vettek a főtér megtervezésében? Milyen ötletekből készült az elrendezés? A Építész BT tervezte, ez egy budapesti cég, azon kívül intenzíven belefolyt Túra város önkormányzata, a képviselőtested és a fejlesztési bizottság. Összességében egy 7 ütemből álló fejlesztési programot dolgoztunk ki. Túra városközpontjának, igazából véve a tágan vett városközpontjának, tehát a templomtól a körforgalomig terjedő központnak a rendbetételére, ez a pályázat az első ütem megvalósításáról szólt. Térburkolattal, az előfelsorolt elemekkel, utcabútorral, szökőkúttal, parkosítással, színpaddal, zenepavilonnal együtt, viszont a második 6 ütem
illetve a másik hat ütem megépítése vár. Itt két lépcsőről tudok beszámolni, természetesen minden pénz függő itt is, és további pályázat lehetőség függő. Nagyon nagy segítségünkre lesz itt a líder lehetőség. Tura a négyes tengelyhez tartozik Kartallal és Aszóddal együtt, mivel a lakosság szám az 5000 főt meghaladja. Ezért már nyertünk 16 millió forintot a Kultúrház udvarának a rendbetételére. Ott egy játszótér fog kialakulni új kerítéssel, új bejárati kapuval, új vizes blokkal ebből a 16 millió forintból, és most van lehetőségünk benyújtani a piasztér rendezésére. Tehát a főtérbe a piasztér akkor nem tartozott bele, most pedig a piasztért szeretnénk rendbe tenni. Ott egy bruttó 22 millió forintos fejlesztésre nyílik lehetőség, és úgy néz ki, hogy nagy valószínűséggel sikerülni is fog. Megvan most már az a civil szervezet, aki fog pályázni. A piasztéren is, ami szervesen kapcsolódik a hét tabú fejlesztési ütemhez, ott is egy burkolatcsere lesz, illetve elárusító helyeket szeretnénk vásárolni, szépeket, moderneket. A líderből adódó fejlesztési lehetőség, tehát a Kultúrház udvarának a rendbetétele, illetve a piactér, az jövő nyárra megvalósul. Viszont 2013. január 1-től igen komoly átszervezés lesz az önkormányzatoknál, hogy konkrétan milyen feladatot hagynak itt, milyen finanszírozással, milyen lehetőséget hagynak az önkormányzat kezében, az még nem ismert. Itt most nyilatkozni további fejlesztésekről én úgy gondolom, hogy nem szabad. Meg kell várnunk azt, hogy milyen lehetőségek maradnak. Térjünk vissza egy picit akkor a jelenbe. Mik azok az újítások, amik jelenleg is folyamatban vannak és zajlanak Turán? Hát fejlesztéseknek nevezném őket inkább. Igen nagy volt az a teher, amivel átvettük a 2006-ban a infrastruktúrális lemaradást, illetve a infrastruktúrális fejlesztések szükségességét. Nem említek más, csak a 27 kilométer földút mennyiségét, amelyből már több mint a 60%-a megépült. Jelen pillanatban is 8 utca épül, igen komoly műszaki tartalommal, szegélykővel, 50 cm vastag rétegrenddel, és egy olyan 1500 ember életkörülményeit javítja. Ez jelen pillanatban zajlik. A főtér most került átadásra. Van nyertes pályázatunk, 60 millió forintot kaptunk az államtól felszíni csapadékvíz elvezetésre. Ez 5 utcában fog megvalósulni. Valamint gyakorlatilag ebben a régióban már lezárult a pályázati lehetőség, tehát a korábbi dömpinghez képest elenyésző mennyiségű pályázat van. Tura mindig úgy gondolkodott, hogy 2006-ban, hogy meghatározzuk azokat a fő célokat, amelyeket szeretnénk elérni. Na most itt nyilván, hogy pályázatok útján tudtuk csak megvalósítani, ahol nagyon sokat nyertünk. Kiszámoltuk azt pontosan, hogy mennyi önrészt tudunk befektetni, de önrészünk nincsen csak banki hitelből. Tehát itt félretett pénz nem volt, csak a nagy mínuszt örököltem, és gyakorlatilag banki hitelből finanszírozzuk, de nagyon sok fejlesztés, ami szerintem egy külön műsor tárgyát is képezheti a közeljövőben. Nagyon sok fejlesztést végrehajtottunk, összesen az adósságállományunk éves szinten tőke is a kamattörlesztéssel együtt 17 millió forint lesz, csak most ugye ez egy másfél milliárdos költségvetésből nem egy nagy szám. Viszonyítási alapként az önkormányzatnak az MB3-as futballcsapat durván ennyibe kerül egy évbe. Tehát most itt tudni kell. Na most mivel kevés pályázat várható, és 2013-ra ki is fog futni az a fajta pályázati rendszer, ami eddig volt, és nullára fog redukálódni, és itt azért lett volna fontos, hogy Pest megyét és Budapestet leválasszák, hogy Pest megye területe Budapesten kívül ugyanúgy hátrányos helyzetű régió tudott volna maradni. De mivel Budapestre egybe számítottak bennünket, így elértük az uniós GDP mennyiségének a 75%-át, nem lettünk hátrányos helyzetű régió, és így gyakorlatilag ez fogta meg a pályázati lehetőséget. A másik hat régióban még azért valamilyen csökkentett ütemben, de még tovább folytatódik. Polgármester úr, hogyan értékeli a fejlesztések hatását a turai polgárok? Hogyan viszonyulnak mindehhez? Nagyon pozitívan, régen várt álmuk valósul meg. Lehet, hogy itt a Galga-völgyében ezt nem is értik, hogy milyen derék ígérő sárban hazamenni, mi az, mikor a mentő nem tud bemenni, mi az, amikor a tűzoltó autó nem tud bemenni egy utcába.
és traktorral kell az autókat kihúzni, nekünk az nagyon nagy szabadságfokot jelent, hogy ennyi utcát meg tudtunk építeni pályázatból. A főteret is nagyon pozitívan fogadják, sok ember viszont úgy fogalmazott, nem is sok, tehát néhány ember úgy fogalmazza meg, hogy ebből a pénzből is miért nem építettünk utakat. Na de hát a pályázat az szól valamilyen cél megvalósítására, hát nekem azt úgy kell megvalósítani, ugye amire kaptuk a pénzt, hát nekem azt kell megépíteni, azután nem szabadon felhasználható, hogy most utat építünk bőle, vagy bármi más, tehát arra kell mindig elkölteni a pénzt, amire nyertük. Nagyon pozitívan állnak hozzá, örülnek neki, türelemmel, toleranciával viselkednek. Hát természetesen azokat a napi kis csatákat mindig meg kell vívni, de megy. Ettől függetlenül ugye a főtér itt van, és több elemmel megépült. Remél ön ettől valamilyen közösségformáló erőt a polgárok körében? Igen, én mindenféleképpen várok egy polgárosodást. Nagyon remélem, hogy tud a lakosságát. De itt megint csak a Galga völgyéről is beszélhetek, ugyanis 5000 ember volt körülbelül itt a Turai Városnapon. Egészen Aszótól Bagig, Hévízőkről, Galga Hévízről nagyon sokan voltak. Este egy gombos tűt nem lehet volna ledobni. Tehát nagyon-nagyon remélem, hogy az embereket jövőre már havonta egy alkalommal, egy-egy nívós rendezvényen sikerül kiszakítani abból az otthoni közegükből, és egy picit-picit a közösségformálás elősegítését tudja ez a főtér mozdítani. Szeretném azokat a boldog békeidőket visszahozni, amikor igenis azok a rendezvények megvoltak egy-egy település életében, akárha Budapesten nézzük, akárha az agglomerációt nézzük, ahol egy szombat kellemes délutánt el tudtak tölteni a legkisebb településeken is. Valahol nem is egy ilyen eufórikus hangulatot teremteni, hanem az, hogy egy nívós Dixieland koncertet egy fagyival a kezében, meg egy hideg sörrel a kezében egy család tudjon élvezni, ki tudjon ülni egy kávéházi jelleggel mondjuk a zenepavilon köré, és egy picit tudjon egy olyan társasági életet élni, akinek erre szüksége van, illetve aki erre hajlandó és velem tart ebben a gondolkodásmódban, ami én azt hiszem, hogy szükséges a mindennapok túléléséhez. Ön személy szerint mire a legbüszkébb az új projekt elemei közül? Arra vagyok a legbüszkébb, mikor az emberek mennek haza, és az óvodából vizik haza a gyermekeket, és akkor a szökőkút szandálokkal körül van pakolva, és akkor ott fürdik benne 15 gyerek, és ott szaladgál, és akkor érzem azt, hogy érdemes volt dolgozni ennyit velem. Valóban úgy tűnik, hogy érdemes volt, és hogyha ezt a kérdést vizsgáljuk, akkor ön most már tudja azt, hogy mi a titka egy jó és sikeres projekt megvalósításának. Megosztaná velünk ezt a titkot, polgármester úr? Szükséges egy nagyon jó felkészült csapat, aki mögöttem van. Attól fontosabb nincsen. Itt a jegyzőasszony szerepét emelném ki, aki tényleg mindig sajátjának tekintve viszi előre Turaváros éppen megvalósítandó projektjeit. A polgármesteri hivatal jó felkészült személyállományát emelném ki. Nagyon fontos egy olyan képviselőtestület, aki támogat engem, és 2006 óta szinte mindent 100%-os támogatottsággal tudtam javasolni, tudtam átvinni a javaslataimat. Természetesen ez tőlem is plusz munkát igényel, hiszen sokkal több személyes törődésre van szükség egy testület összetartásában, akkor, hogyha az ember mindent konszenzussal szeretne átvinni, és én inkább leveszem napirendről azt a kérdést, ami nem megy át, ami csak egy ember fejébe is szögetült, jó, ha van idő, akkor egy hónappal később visszaviszem, és ne legyen az, hogy bárki is akarata ellenére szavazzon igennel, vagy nemmel. Tehát amíg valaki valamit nem ért, én addig csiszolom velük azt a gondolatot, amíg próbáljuk egymást meggyőzni, és akkor abból egy végeredmény kialakul. Azt hiszem, hogy a legnagyobb alapkő ebben a közös gondolkodás, a közös célok megvalósítása, és az, hogy félre tudjuk tenni a pártpolitikai nézeteket testületen belül is. Én azt gondolom, hogy ez a projekt egy méltó mozzanata volt a 10 éves évforduló megünneplésének, és ugye, ha a 10 éves évfordulóhoz egy kicsit visszakanyarodunk, akkor ennek kapcsán emlékplakett avatás is történt Túra városában, és dr. Kontrát Károly parlamenti államtitkár kapta meg ezt az emlékplakettet. Miért ő, hogyan kapcsolódik az ő nevéhez Túra városa alakulása? Dr. Kontrát Károly államtitkár úr 2000
1998-tól 2002-ig az első Orbán kormány idejében is államtitkár volt. És nagy részt Tura az ő közbejárásának köszönheti azt, hogy város lett. És a 10 éves évfordulón én úgy gondolom, hogy mindenféleképpen meg kellett neki köszönni azt, hogy elősegítette azt a rögös utat, ami a várossá váláshoz szükséges, de én azt gondolom, hogy szükséges, mivel ez a rögös út, mivel a fejlődés csak így képzelhető el, és nem tudtunk volna nyerni ennyi pályázaton, nem tudtunk volna ennyi utat építeni, főteret, hogyha nem vagyunk város. Tehát Tura fejlődésének mindenféleképpen mérföldköve volt az, hogy város legyünk, és ezt nagyrészt Kontrád úrnak köszönhetjük, és emlékplakettet alapított Tura város képviselő testülete, és ezt elsőként Kontrád Károly kapta meg. További átadások is várhatóak a következő években az emlékplakettel kapcsolatban, vagy ez egy egyszeri alkalom volt? Nem egyszeri alkalom volt. További is várható, aki Turáért nagyon sokat fog tenni, akár külsős beruházó is, gondolok itt a Paradicsom projektre, aki sok működőtőkét fog hozni Turára, aki külsősként jelentős tevékenységet fog folytatni Tura városáért, ott mindenféleképpen ezt ünnepélyes keretek között szeretnénk neki átadni. Tehát ez nem egy díszpolgári cím, ez nem egy Turáért emlékérem, ez egy attól több, ez egy különleges plakett és díszoklevél, meg lehet elismerés. Mit üzenne Tura városi polgárainak, polgármester úr? Hát én azt üzenem nekik, hogy köszönöm szépen azt a támogatást, amit eddig kaptam tőlük. Köszönöm a türelmet, amit a fejlesztések kapcsán tanúsítanak, és én azt kérem tőlük, hogy így tovább, haladjunk tovább együtt előre, csináljuk, építsük, szépítsük a várost. És hát ehhez kérem a további támogatásokat. Köszönöm szépen. Köszönöm én is. Korábbi adásunkban, amikor a Kartali Egészségnapról beszélgettünk, már hallhattak róla kedves nézőink, hogy Kartalon megépült az úgynevezett dirt pálya, a biciklisportokat kedvelő fiatalok részére. Ennek a témának a kapcsán hívtam meg az egyik résztvevőjét a pályaépítőknek, Krekó Pétert, aki kartali lakos. Szia Péter, köszöntelek! Szervusz Barbi! Kérlek, mesélj nekem arról, hogy hogyan történt a pályaépítés. A pályaépítés az úgy kezdődött, hogy a Kispécsi, az egyik szervező, a Szarka Feri, ők így felhívtak, hogy mit szólnák hozzá, hogyha segítenék ebben megvalósítani. Hát végül is a hivatal támogatott minket, idézőjelesen. Hát munkagépeket hozott nekünk, azokkal a munkálatok nagy részét azt azzal alakítottuk ki, a dombokat inkább. Utána meg hát lapát, ásó, gereble, parf is. Kéziszerszámok használata. Hát igen, hát a szolid földmunkát elvégeztük. Két nevet említettél, ezek szerint hárman vagytok a lelkes rajongó táborai a kartali biciklis. Nem vagyunk, de hát ők annyira nem annyira vettek részt benne. Mióta űzitek ezt a sportot? Hát a előző említett két ember, ő már kb. Egy 5-6 éve bringázhat, tehát én kb. Egy 3-4 napja van meg az új bringám, tehát én még annyira kezdőnek számítok szerintem, és eléggé. De viszont volt egy régebbi bringád is, amivel szintén gyakoroltál. Az másfajta bringa volt, az CC bringa volt, azzal inkább terepre mentem ki. Ez másfajta. Melyik az az irányzat, amire specializálódtatok ezek szerint? Ugye mountain bike-ról beszélünk. Dirt. Hát ezzel lehet még streetre elmenni. Hát azt én annyira nem kedvelem, de inkább dirtet szeretem. Ez valahogy jobban bejön nekem. Mi a különbség a stílusban? Stílusban? Miben más? Hát nekem a dirt például abban különbözhet, hogy ott azért elég magasra elugrik az ember, meg egy indító tetejéről lát neki az egésznek, streeten pedig hát az utcán lévő elemeket használja fel. Itt ugye, ha visszakanyarodunk egy kicsit a pályához, ugye említetted az ugrásokat. Milyen elemekből építettétek meg a pályát? Mi az, amit alkalmaztatok? Értem. Hát kellett egy indítót, hogy meglegyen a tempó. Azért nem repül át magától az ember. Hát azt kellett neki, kellett a ugratóhoz az indító, oda is, ami hát kilövi az embert, hogy ügyesen neki megy, meg kellett egy érkező, amire tud landolni.
Tehát gyakorlatilag az indító az a felgyorsító rész. A legelején, igen, az nagyon magasan van, onnan neki kell rugaszkodni, megindul az ember, utána van egy, hát meg én is indítónak hívom inkább, ugyanúgy az meg pedig kilő a magasba. És a végén a landolást szolgáló rész, az pedig lassít tulajdonképpen? Hát, az nem lassít, az egy meredek rész, és ugyanúgy rámész, és akkor azon is begyorsulsz még jobban. Hát a következőhöz, hogy megint meglegyen a tempó, vagy még, hát még nagyobbat is lehet szerintem úgy ugrani. Következőn. Utána még a végén meg ott van egy negyedív, ahol meg lehet fordulni, szóval féket nem is kell alkalmazni. Tehát akkor aránylag egész változatos figurákat lehet itt bemutatni? Igen, az biztos. Hogyan zajlanak ezek az eltöltött edzések, hívhatjuk így, vagy inkább szabadidős programok? A szabadidős program, igen, az úgy jobb lenne. Hát fogalmazzunk úgy, hogy hát megveszük azt a 2-3 doboz sört, kávé, leülünk, dumálgatunk, zenét hallgatunk, neki kezdünk bemelegítés, meg nem tudom, 2-3 ugrás simát, utána elkezdjük egymást. Hát így húzzuk, spanoljuk egymást kb., hogy hajrá. Ő beadta ezt, hát én azt nem viszem el, hogy én nem adom be, én is be fogom adni akkor is. Utána meg a nap végén általában hát Pécsivel szoktam nagyon sokat arról beszélgetni, hogy hogy kell ezt a trükköt megcsinálni vele, nagyon belemegyünk a részletekbe, de akkor is csak annyit veszünk észre, hogy jó, már besötétedett, tenni egy húf. Ők egyébként merre laknak? Ők is kartaliak? Hát a Pécsi az kartali, a Feri már elköltözött Domonyba. Értem. Számítotok esetleg arra, hogy fognak jelentkezni még a csapatba mások is most, hogy már elkészült ez a pálya? Hát én ennek örülnék nagyon, de hát nem tudom. Én azt mondom, hogy lesz, ami lesz, mert így hát elég rossz véleményekkel vagyunk így a pályáról, mert így hát a fiatalok kijöttek, és akkor nem alakult ki az a közösség, hogy így, hát lerombolják inkább a kicsik. Nem nagyon építik fel, mi úgy megyünk ki, hogy egybe egy ásóval meg lapáttal, mi építéssel kezdjük a bringázást. Tehát gyakorlatilag minden egyes alkalommal ti tartjátok karban ezt a pályát? Hát igen, meg hát ez karban is kell tartani, ez hát eső, tél, szóval megviseli a pályát, szép rombolja egy kicsikét. Ki van téve az időjárásnak? Értem. Mit üzennél esetleg azoknak a fiataloknak, akik mondjuk nézik az adást, és kedvet kaptak ehhez a sporthoz? Hát a New World Disordert 1-10-ig töltsék le, nézzék végig, és utána jöjjenek ki a pályára. Meg vegyenek. És próbálják kéresbe? Hát alapvetően nem szenvedünk itt olyan kis flip-flakkokkal, egyből neki a közepének. Említetted az új bringádat, és ha jól tudom, ez egy nagy szerelem, mesélnél róla egy kicsit? Hát, hú, hogy is kezdjem? Hát már régóta szeretnék ki. Hát egy ilyen bringát. Hát eddig csak még új volt, hogy hát még csak álomba szerepelt, hogy jaj, de jó lenne. A filmek alapján néztem, utána így kiderült, hogy építjük a pályát. Hát azért csak-csak kellene venni egy bringát. Utána úgy lett volna, hogy égenktől lett volna 2011-es. De hát ez úgy nem jött össze, mert hát a Feri az így kicsit besegített ezzel a bringával. Hú, hát elég jó gép, 500 darab van belőle, abból az egyik már az enyém. Miben más ez, mint a többi? Hát ez mivel másabb? Hát, milyen a szerkezete, vagy a könnyedsége, vagy mi az, ami hát elég könnyű. Benne? Kromóvázos, hát dupla falu, hát erősebbek, könnyebbek, ennyit tudok így róla mondani. Hát meg más kialakítása egy kicsikét a kromóvázosnak, mint az aluvázosnak. Nekem valahogy jobban bejön. Mit tesztek annak érdekében, hogy az esetleges baleseteket megelőzzétek, vagy szoktak előfordulni balesetek? Mert ugye azért nem tudom, hogy a sícsontomat, jó? Jó. Igen. Szoktak lenni, hát vannak érdekesek, meg viccesek, amikor is seggen csúszik le az ember, akkor csak röhögni szoktunk rajta. De például a Feri az már kétszer tört el ugyanazt a vállát, az például elég rossz élmény lehetett neki. Hát bukósisak, protektorok, sípcsontvédő, kesztyű, ennyit tudok mondani, meg ésszel. Az a legfontosabb talán. Hát csak az kevés van nálunk, inkább neki megyünk. Mikor vagytok megtalálhatóak a pályán, illetve helyileg hol van a pálya, hogyha valaki kedvet kapott hozzá, hogy megnézzen titeket élőben is? Hú, hát a pálya az itt van, hát Kartal foci pálya mögött. Szerintem egyből észre lehet venni, szerintem pár domb kilóg a földből, szerintem elég egyértelmű. Hogy ott van, hát idő, hát amikor van szabad idő, mert munkához vagyok én is kötve, a Pécsi is, Feri is. Esti órákban leginkább ezek szerint? Inkább esti órákban, ilyen délután, inkább ilyen 5-6 óra fele szoktunk kimenni. Na akkor van úgy időnk inkább.
És hogyha valaki csatlakozna, akkor pedig jöjjön bringástól, és eljöjjön hozzátok ezekről. Hát, vagy lejön szurkolni nekünk, de nem tudom. Azt is szívesen veszitek. Persze, látjuk legalább rajta, hogy érdeklődik értem, az már nekünk elég. Értem, hogyha kapnátok meghívást rendezvényekre bemutatót tartani, akkor eleget tudnátok-e tenni, illetve hogyan fogadnátok? Na, hát én azt egyből visszautasítanám, mert mint mondtam, ilyen 3-4 napos. Hát kb. Semmi rutinom nincs még így benne, nem régóta van meg a bringám. Hát a Pécsi az már tud egy-két dolgot, például nuttingot, backflipet, Miskolcon szivacsba szépen beadta, az nagyon tetszett nekünk egymás után. Mik ezek a szakkifejezések? Kérlek, konyha nyelven fordítsd le, hogy ez nothing, mit takar. Hát se a kormány, se a pedálon nincs, nem érsz hozzá bringához sehol. Uh-huh. Akkor a backflip az meg hát átraszoltó, bicajjal. Egy teljes fordulat tulajdonképpen a biciklista. Igen. Hát akkor hát még egy kéz, null kéz, egy láb, null láb, táblás, amikor elfordítják a bringát. Hú, hát meg ilyen apróságok. Hát meg a rodeo, az meg majdnem olyan, mint mondtam, hogy nothing, csak egyik kézzel fogjuk a kormányt. Uh-huh. Hát x-szak, amikor ott van egy pár trükk, inkább most nem kezdem soholni. Tehát akkor folyamatosan tökéletesítitek ezeket a figurákat, és minél igen, jobban igen. gyakoroljátok, annál jobban mennek. Hajaj. Ezen vagyok én is rajta. Idénre még az egy láb, null láb, egy kéz, meg a null kéz, ez van nekem betervezve. Ez összön, akkor én nekem már jó éven van. Hát hajrá, sok sikert, és buzdítjuk akkor a fiatalokat, idősebbeket, hogy menjenek a dirt pályára, és nézzék meg a fiúkat, hogy hogyan tekerik a bringát. Jaja. Köszönöm, hogy a vendégünk volt. Szívesen máskor is. Önök a Porta 19. adását látták. Köszönöm, hogy velünk tartottak. Várom önöket új témákkal a jövő héten is. Viszontlátásra!